nézegetek, nézem az infokat a laptopról. Ha akad egy hetem a vörös tengeren, a szemmel ülök vagy 10 órát. Az otthoniaknak csak azt üzenhetem, ha te forgasd meg a 10 órát. Említettem-e, mi az új csajom neve? Ő egy csinét baba a plázától. 3 éjszakát cseteltem vele, már a 20. lábboxról. Az ágyban is ügyes, a konyhában tüzes, ó, az az isteni elemi ösztön. De bármennyire jó, csak azt kerüljük el, nehogy valahogy megköltözzön. Nézd rám, milyen egyszerű ez, barátom, áfa nélkül kevesebbet adózom. Csiribá, csiribó, s hobizzatok csajok, itt jön a nagy ágyú. És minden rendben van, várom a piacon a zárórát, és előre tudom, mi az ajtón kilépett, portás lóbálja a kalapját. Véleményem szerint, ha gyengült a forint, ez megfejthetetlen logaritmus. A pénz az hatalom, ráfázol nagyon, ó, ám ez a kapitalizmus. Nézd rám, milyen egyszerű ez, barátom, 4 éve a szlovákoknál adózom. Csiribá, csiribó, úgy nyalok, mint Messi, itt jön a nagy ágyú. Éjfélkor végignézek ballány, most már elég innen lesz, itt jön a nagy ágyú. A nagy ágyú.